Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Oppan Gangnam Style. Rohadt kis férge. Most aztán vége lesz ennek a bulinak. Azt hittétek, hogy én vagyok az igazi Psy, mi? Hát ennyi lenne. De szép reggel van. Világ elő. Távol. Idegesített folyton koncertekre írva. De majd megyek úgyis. Ja. Megeszem a reggelit. Reggeli közben mit csinálják? Dr. House. Az úgyis most megy ismétlés. Jaj, nem már! Üdvözlök mindenkit! Minap értesültünk a nagy hírről. A Psy, tudják, volt az a Psy koncert. És azon sajnos egy szélhámos volt. Szélhámos volt az az ember, aki tartotta a koncertet. Mert igazából amikor megtartotta, utána felrobbantotta az egész kócerájt. És sajnos nagyon sok halott van. Még vizsgálják az ügyet. Lássuk csak, hogy majd mi jön ebből. De jó. Megint lopják a hírnevemet. Meg kell találnom ezt az embert. Valahogy. Megvan. Elmegyek a reptéremre. És kitudalokulom az emberektől, hogy ki ez az ember így hol lakik is. Elmegyek hozzá. Hát akkor gondolkoztam. És van egy ilyen haverom, akinek az a neve, hogy Infósanyi. És ilyen informatikus. És talán tud segíteni. Kideríteni, hogy hol lakik ez a daló. Infósanyi szolgálatodra jelentkezik. Sanyi rezidencia. Psy. Kukia. Pici. Haha. Ki van ott? Csá, Psy! Csá! Jó, mert a koncertre kárban felrobbantani a színpadot. Épp ez az, hogy azt hiszik mindenki, hogy én robbantottam fel és gyilkos vagyok. Nem mozogjál már össze-vissza, megszédülök. De... És mit tettek az érdekedbe? Azt szeretném tudni, hogy az egy csaló volt, és hogy hol lakik. Megnézem. Valami programmal ki tudnál deríteni nekem. Persze, vagyok info. Sanyi. Kicsit lassan jött az erdőben, a fák elfogják. Itt az mellettem van egy kocka gyerek, Peti kettőzik. Megvan. 48, 2-es 58. Ki tudnál nyomtatni? Persze, adom már. Nekem dobta. Akár megint. Dobtam, dobom már! Dobtam! Köszönöm szépen. Még egyet kap. És köszönök minden segítséget. Indulj el! Köszönöm szépen. Ott lesz egy hatalmas ház. Viszlát! Hello! Csak szerencsét, és hozzá a szuverért! Rendben, meg lesz. A fejét! A sok segítségért. Szájkó ki a piti. Köszönöm. Írta ezt ide. Na hát akkor most alszok, és holnap újra el fogok indulni. Szép reggel van. Ma megyek az Psyhoz, hogy leszámoljak vele egyszer és mindenkorra. A koordinátákat ide átrakjuk. Reggelizünk. Mindegy. Majd megeszem. És indulok.
A magángépem, ott a magángépem. Ezt nézzétek. Nézzük, milyen jó példány. Ó. Mit csináltam? Te mit keresel itt? Csá! Te de jövök belőle, hát mi se tudod vezetni ezt a repülőgépet? Mondjuk igaz. Hát gyere, megmutatom. Várjál, ide odaadok egyik koordinátát. Ja, ez kell. Na nézd, a jobb oldali körre tudsz jobbra menni, a balra pedig balra. A keresővel pedig elindulunk. Csatold be magad. Jobbra kéne menni. Na, én addig lefekszek, jó? Már tudom, hogy kell vezetni. Reggelre már ott leszünk. Rendben. Köszönöm a segítséget. Nincs mit, de vitánsz arra, hogy már megnautazítsalak. De azért vezest. Gyere, mit tudsz meg? Inkább vezesd. Na, jó ét. Jó ét. És tetszik ide le egy ágyat, hát közben fekszem, úgy öttörük. Na mi van, felébredtél? Na, jót aludtam. Itt vagyunk már. Persze, gyere. Hogyha kinézel, akkor... Látom, te is aludtál. Végséget látsz. Ja, köszönöm. Mindjárt leszállunk. Elkezdem az ereszkedést. Tudom itt? Ajtőernyőzök egyet. Ja, én is. Van egy tűernyőnk? Na mindegy. Akkor szálljunk le. Most jön a leszámolás ideje. Véged neked, büdös csaló. Át is öltöztem a nagy eseményhez. Ott a tornya. És nem tudom, hol kell bemenni. Nincs ajtó. Ott meg töretetlen kő van, hát ezt hiszem. Alpszáj pincéje, belépni tilos. Ennyire könnyű. Kézbe a kardot inkább. Az a vándor, aki idejött, annak nincs visszaút. Hülye. Hát ez nem hiszem el, tényleg. Ez nem nyitja az ajtót. Nem. És ez? Ez se. Akkor ez? Ez az. Hát ezt nem hiszem el. Tudtam, hogy ez lesz. Tele van őrrel. Szegény embert is megmérgezte. Ez nincs kulcsa. Ó, töretetlen kő. Vagy nem töretetlen, de ez így nem érik a képbe. Chest. Kulcs. Aha. Ezt nem hiszem el. Jump. Meg kell lennie. Le kell számolnom azzal. És megvan. És ittan. Ó, ennyi gyémánt cucca van. Ez furcsa. Már rosszul kezdődik. Gyémánt kard. Szabály. Jó magas tornya van. Most jön a számolás ideje. Véged! Ki van itt? Az igazi Psy, akinek elloptad a hírnevét. És ki mondja, hogy nem utánozhatom? Utánozni? Itt egy gyilkos vagy. Mert most felrobbantottam a koncertet, az most egy dolog, és... Te egy gyilkos csaló. Nem. Meghalsz. De neked most minek akarsz engem megtámadni, hiszen már úgyis vége a karrierednek. Leszámolás.
És az egész világ. Ezt akartad mi? Így folytatom. De véget van. Most véged! Lelöklek! Csak azért is! Meghalsz! Meghalsz! Nem! Ezt leugrott. Na mindegy, legalább elszámoltam vele. Várjuk csak. Most Vízbe ugrott! végetek! Felrobbantod Vízbe ugrott! a Ne! Ne! már csak egy kar, Csinálhat. és vége a világnak. Mit csinált? Ne! Itt az Nem lesz itt nukleáris bomba! Nem lesz itt nukleáris bomba! Leszámoltam. Itt vége a karrierjének. És újra kezdődhet az enyém. És téged sem fog elvinni a jó Isten. Wow. Jaj. Leszámoltunk. Csápszáj! Éj, Csák Sanyi! Nem veled! Semmi különös, csak végeznek a csalónak. Na és sikerült megcsinálni végre ezt a... hát... az álpszályos dolgot? Mit? Hát tudod, hát volt ez az ápszály, és akkor ezt most legyőzted, vagy mi történt? Legyőztem. Na az jó, Úgyhogy véget vettünk a csalásnak. akkor van egy kocka már a végén! De jó. Na, Na ide figyelj, de Hát. rendesen gyere vele később a koncertet! Milyen koncertet? Hát vár! milyen koncertet? Önkormányzat számlájára. Száj, a Gangnam Style! Wow! Üdvözlök mindenkit! Itt Száj és vele! Info Sanyi, vágjunk be az éjszakába, vagyis meg a Kezdődjön a buli. nappalba! Ne Facebookozzál! Partizzál! Nem most kockuljál! Ne csak fotozzál! Még lájkolj légy! Ne Facebookozzál! Hozd meg légy! Magadat fényképezzed a fürdőben pucsítva. A tükör elég koszos, le lehetett volna mosva. Ha lány vagy, akkor valószínűleg csücsörítesz, mint egy kacsa. Ha fiú, feszíts, mint Jersey sorban.